Hello, a nevem Csépi, és bár az tényleg úgy van, hogy általában én bírok csak versenynek hőse lenni, ma sokkal inkább azért jöttem el ide, hogy elmondjam, mi az a 10 dolog, amit utálok benned. Szóval, hogy mi az, amit nem tudok elviselni. Hát utálom, hogy mindenbe belevágsz, de semmit sem fejezel. Szóval, hogy mindig akad egy isteni visszakérdés arra, ami így sem felele, tremoló, tralala, nem élek. A vének angyali arcot vágnak, vágnak egy angyali arcot, éppen egy angyali arcot vágnak, hallod? Kár, hogy a zene kellék, ide kurva jól jönne egy kis lábdob. Utálom benned, hogy gyáva vagy, te szart gyáva, te miért nem utálod? Csodálkozol a heroinistán és nem érted? Most akkor miattad szakad rád a fregoli pistán, vagy te érted? És mint aki egy újra-újra visszatérő rémálomból felébred, hát úgy töltenéd le ezt a nagy-nagy ijegységet egy kis panaxal, vagy xenexel, mielőtt az öblítene a téged. De várjál, utálom, hogy ennyire jó vagy a nőknél, hogy így megy a sármod. Mármint nem is ezt utálom, hanem hogy nem igazán mered elhagyni azt a biztonsági sávot. Utálom, hogy óvatos vadász vagy, szóval, hogy szerinted mindig favorit fárasz. És hogy mielőtt belülről akasztott ember lettél volna, hát önként alliteráltál oda minden figyeli, fomorú fűzfához. És ha már itt tartunk, ne hari, tényleg. De utálom, hogy azt hiszed, hogy szeret még. Illetve, hogy azt hiszed, hogy tudna úgy szeretni, ahogy szeretnéd, hogy szeressen. És hogy neki, hát neki biztosan nem az a célja, hogy mint azt a hét helyen lyukas, vérfoltos, és egyébként is tőled kapott alvópólót, úgy még ma téged is magáról örökre levessen. Aztán valahogy a szemébe kibasszon. Jó van. Aztán hagyd csak el magad. Ebédre talán majd benéz Empóli a kisasszony, és hát az is lehet, hogy vacsoráig itt marad. Ezt is utálom benned. Egyébként, hogy ilyen vagy. Tudod, hogy vér, meg szerelem, szóval utálom, hogy pátosz. Hogy már egyre halkabban mondod, hogy ezt a tüdőbajos országot én azért még mindig szeretem. Helyette mostanában sokkal inkább, és sokkal hangosabban baszok rákoksz. Bobita Batman. Utálom, hogy a színpad neked egy soha nem elég forró crack pipa. Tudod, hogy addig szívom, még van, és mindig van. Szóval, hogy mindig van hiba. Mert az év rendes ártónap környékén olyan hibaheteket tartunk. Lesz majd hibakás, a hiba már hibatepertő, hagyd más hiba. Utálom, hogy még a hibát is hibába leszed, hallod? Te miben hiszel? A repülőmacska kőben, és amúgy is ki lesz a bajnok? A kintornás kintakony vagy a benfentes Benfica? Akarsz a kapus félelme lenni a 11-esnél, hogy most akkor lesz hiba, vagy nem lesz hiba? Most akkor nem lesz hiba, vagy lesz hiba? Utálom, hogy a varázslód, hát az mindig rosszkor töri el a pálcáját. Hogyha átok lennél, hát magadra küldenélek valahogy így, hogy csicsibú, száj át rád. Utálom, hogy a méregpohár neked félig ühes, félig meg teli, ami tulajdonképpen nem nagy csoda, mert oda benne a húsod még mindig ugyanaz a régi füves tréningeli, aki pár hete valahogy rajta maradt valami szintetikus Kim Jong-un. Azóta meg fél óránként megméri a szerotonin szintet. Nem nő. Nem. Habzsika, nem nő. Ez csak csökken. Aztán esténként együtt nézitek, ahogy a napgeón a kollák önfeledten basznak. De neked már nem is igazán ettől áll föl, hanem hogy miközben befordulsz a hűvös fejét falnak, hát a tényleg esedékes kihalásokra gondolsz. És közben szép csöndben a labdrágodba érvezel Bobita. Bobita Batman. A hajkoronád kicsit őszes, a csönd körülötted a Joker, mondhat el nem, ki a győztes? Te, Bobita fattyú, itt lenge a penge az ének, lenge a penge az ének, elége a szíve levél nehezéknek. Te, Bobita fattyú, Bobita fattyú, Bobita fattyú, lenge a penge az ének. Lenge a penge az ének, elége a szíve levél nehezéknek. Te, Bobita fattyú, lenge a penge. Mondhatnám. Köszönöm.